Miközben elindult a futam, én már megint találtam itt egy különleges dolgot, mégpedig egy gyermekalkotó sátrat, ahol kérem szépen a kifestéstől a lufi hajtogatáson át rengeteg mindent találnak a családok és a gyerekek, mellette pedig felhívom a figyelmet a játékvására, ahol nem csak a jól megszokott axiálos játékokat találják, legalábbis márkákra bontva, hanem ezt a különleges sárga pólót, ami a mai nap pólója a 12. axiál 2000 olimpiáé, na ezt is meg lehet vásárolni a sapkával együtt. Jó szórakozást mindenkinek! Akkor kérném is már a 11. futam versenyzőit. Egyes pályára 146-os rajtszámmal Németh Sándor, kettes pályára 13-as rajtszámmal Skruth Zoltán, 3-as pályára 142-es rajtszámmal Kertész Balázs, 4-es pályára 70-es rajtszámmal Kispeti László, 5-ös pályára 104-es rajtszámmal Kun Mihály, 6-os pályára 94-es rajtszámmal Akácfai Györgyöt, 7-es pályára 200-as rajtszámmal Kasza Csabát, 8-as pályára 127-es rajtszámmal Dávid Tibor, és a G pályára 9-es pályára 55-ös rajtszámmal Ifja Borbély István, és a 10-es pályára 75-ös rajtszámmal Lele Józsefet. Tehát akkor az 1-es pályára 146-os rajtszámmal Németh Sándor, 2-es pályára 13-as rajtszámmal Skruth Zoltán, 3-as pályára 142-es rajtszámmal Kertész Balázs, a 4-es pályára 70-es rajtszámmal Kispeti László, az 5-ös pályára 104-es rajtszámmal Kun Mihály, 6-os pályára 94-es rajtszámmal Akácfai Györgyöt, a 7-es pályára 200-as rajtszámmal Kasza Csabát, 8-as pályára Dávid Tibor 127-es rajtszám, 4-es, meg 5-ösen indulunk. 9-es pálya 55-ös rajtszám Ifja Borbély István, és a 10-es pályára 75-ös rajtszámmal Lele József. Nem úszó karcsi, be fogjuk borítani a gumikat. Jó napot! Jó munkát! Most lesz a következő? 10 pálya van. Minden oké, most még délután 2-ig jó ér van. Hétvége, ja, megy a kész. Jó van. Jó rend? Jó. Így van. Legyen elég tartalmi karol, meg szallag, meg aki nem. SC nyomja az SC. Mindenünk van. Fél vagyunk szerekezve, nem ilyen fogunk menni. De tűrjük. Nem arról. Ide, ennek már létezik, hogy maradnak a pillanatokhoz végig. Csináld a dolgodat? Nem, felveszik. No, akkor az 1-es pályára kérném 146-os rajtszámmal Németh Sándor, 2-es pályára 13-as rajtszámmal Skruth Zoltán, 3-as pályára 142-es rajtszámmal Kertész Balázs, 4-es pályára 70-es rajtszámmal Kispeti László, 5-ös pályára 104-es rajtszámmal Kun Mihály, 6-os pályára 94-es rajtszámmal Akácfai Györgyöt, 7-es pályára 200-as rajtszámmal Kasza Csabát, 8-as pályára 127-es rajtszámmal Dávid Tibor, 9-es pályára 55-ös rajtszámmal Ifja Borbély István, és a 10-es pályára 75-ös rajtszámmal Lele Józsefet. Tehát akkor a 11. futam következő versenyzője. 1-es pályán 146-os rajtszámmal Németh Sándor indul. 2-es pályán 13-as rajtszámmal Skruth Zoltán indul. A
A 3-as pályán 142-es rajtszámmal Kertész Balázs. 4-es pályán 70-es rajtszámmal Kispeti László. 5-ös pályán 104-es rajtszámmal Kun Mihály. 6-os pályán 94-es rajtszámmal Kácfai György. 7-es pályán 200-as rajtszámmal Kassa Csaba. 8-as pályán 127-es rajtszámmal Dávid Tibor. 9-es pályánkon 55-ös rajtszámmal Ifja Borbé István, és a 10-es pályán 75-ös rajtszámmal Lele József. Ez egy kicsit gyorsabb lenne, mint az előző. Jó, ma nem össze diszkriminálom, mert nincs itt a csaj. Ebből ezt tudom benni. Kettő labda. Kérném akkor az 1-es pályára 146-os rajtszámmal Németh Sándor, 2-es pályára 13-as rajtszámmal Skut Zoltán, 3-as pályára 142-es rajtszámmal Kertész Balázs, 4-es pályára 70-es rajtszámmal Kispeti László, 5-ös pályára 104-es rajtszámmal Kun Mihály, 6-os pályára 94-es rajtszámmal Akácfaki Györgyöt, 7-es pályára 200-as rajtszámmal Kassa Csabát, 8-as pályára 127-es rajtszámmal Dávid Tibor, 9-es pályára 55-ös rajtszámmal Ifja Borbé István, 10-es pályára 75-ös rajtszámmal Lele József. Tartasz be, Józsi? Nem. Marzi olimpián vagyok. Marzi olimpián. Jó, intézet vagy jó. Nem? Jó. Hello. Mi? Nem akarom kérdezni, hogy most már megmunkálva annak, hogy mi vagyunk. Sokan mondják, mi az volt. Két éve rájössz. Jön a krémje, vége fel, jön a krémje. Ez a baj, hogy elcsúsztam, hogy jövünk el. Ez is mennyi csinál.